Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Az X-szájt megmondja, hogy mint tegyen, gyarapodjon az egyenleget, csak a mestermodell kell bemagolni, és a mézes madzagot bemutatni. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Tudjuk, hogy vannak színek és emberek, eladni pirosnak azt nem lehet, de a sárga, a zöld vagy épp a kék meghozhatja mi nekünk a szerencsét. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. A legszebb szín a magenta. Az első benyomás nagyon fontos lehet. Élménnyel ajándékozzuk az ügyfelet. Eladunk mindent, ami eladható. Mi nálunk már csak ószer, talán az nem kapható. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Van, akit nem várnak, csak érkezik, de a szerelőt mindenhol szeretik. Legyél határozott és megnyerő, hisz te vagy az ügyfél kielégítő. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Segít a munkában az S3, csak épp az ügyfele nem találom. Nem tudom, adhatok állatkát, oroszlánt vagy nem tudom mit hírál. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Van, aki kocsmában, van, aki egyházban, nevünk megfordul majd egy imában. Van, aki hatékony, a versenyt megnyeri, élménynapon az étlapot teszteli. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Van, aki kínjában, de azért kínálja. Értékesíts akár a hikajára. Nem számít pillanat, nem számít szombatban, vagy vasárnap. Utána úgyis szidni fogják majd az anyádat. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Mindenki a másét kívánja.